filmek és szobrok, alkotások a föld védelmében, a Gödöllői Nemzetközi Filmfesztiválon jártunk. Magyar zoológusok a kakadufélék nyomában Indonéziában, tudományos munka és természetvédelem. És amivel folytatjuk, tudományos munka és természetvédelem, magyar zoológusok a kakadufélék nyomában Indonéziában. Egzotikus táj, az esőerdő különleges szemszögből, benne színpompás arapapagályok és egy izgalmas kutatás. Amazónia egyik eldugott zuga, az Andok lábánál meghúzódó Kandamó-völgy különleges expedíció helyszíne volt. Oláh György zoológus genetikai módszerekkel vizsgálta az itt élő arapapagályok populációját. A kutatásról tavaly filmet készítettek, amely dobogós helyen végzett a Gödöllőn megrendezett Nemzetközi Természetfilmfesztiválon. Oláh György a film egyik szereplője és alkotója, a filmkészítés mellett is folytatta a kutatómunkát. Fejvadászoknak a falujában vettük fel, és ezek olyan, mintha vad lenne, de egyébként oda vannak kötözve a lábai, illetve nem tudnak el. De ők tenyésztő célból vannak? Nem, ők befogták őket. Garai Cintiával, egykori szaktársával és jó barátjával, aki közreműködött a díjazott természetfilm elkészítésében is, éppen egy új kutatáson és filmen dolgoznak, és egy természetvédelmi szervezetet is létrehoztak. Mind a kettőnknek kutatási háttere van, ugye kutatási háttérrel indult az egész, de mind a ketten szeretnénk a tudományos ismeretterjesztést is fenntartani. Sőt, igazából én egyre inkább afelé szeretnék elmenni. Én meg inkább a kutatási részét viszont. De viszont ez a közös érdeklődés hozta létre tulajdonképpen ezt a Wildlife Messengers, vagy a vadvilág hírvívőinek fordítható non-profit szervezetet, aminek pont ez a célja, hogy ugye tudományos háttérre alapozott ismeretterjesztő filmeket, dokumentumfilmeket, videókat csináljunk. Természetvédelmi céllal. Jelenlegi munkájuk az indonéz szigetvilághoz kapcsolódik. Itt a budapesti állatkertben ugye a rózsás kakadukat és csupaszszemű kakadukat láthatnak a látogatók. Ezek ausztrál fajok, nagyjából stabilis a populációjuk, viszont Indonéziában sokkal szomorúbb a helyzet és sokkal nagyobb veszélyben vannak a kakadufélék. A fiatal zoológusokkal a fővárosi állatkertet is meglátogattuk, ugyanis Oláh György egykor önkéntese, Garai Cintia pedig dolgozója volt az intézménynek. Az állatkertben a nagymajomházban gorillákkal is és orángutánokkal foglalkoztam, róluk írtam a szakdolgozatomat. Cintia ezt követően a kongói esőerdőben bonobókat tanulmányozott és többször is visszatért hozzájuk. Azokon a részeken, ahol én jártam, tehát a Közép-Kongó medencében, az első és második kongói háború, a ruandai tömegmészárlás után, ezek olyan tömegeket mozgósítottak meg, akik nem találtak ugye más élelmet. Tehát az erdőre voltak teljesen rászorulva, úgyhogy a bozott húskereskedelem az nagyon nagy szerepet játszik ezeknek a fajoknak az eltűnésében. No, de térjünk vissza a kakadukhoz, amelyeket Indonéziában számos veszély fenyeget. Rettentő nagy mértéket ölt az erdőírtás, a monokultúrák, tehát ugye a pálmaolaj, ültetvények, ez mind az élőhelyük elvesztéséhez járul hozzá ezeknek a fajoknak. És a másik nagyon veszélyeztető tényező Indonéziában, illetve ezen az Indomalai régióban az illegális papagájkereskedelem, illetve állatkereskedelem. Az úgynevezett kis sárgabóbitás abbotti kakadu populáció mindösszesen néhány példányra tehető csupán. Csak egyetlen egy szigeten él már csak. Indonéziában ez Masakambing sziget, és csak ilyen 25 egyed maradt a természetben. A globális klímaváltozás miatt egyre növekszik a tengereknek a vízszintje, úgyhogy előbb-utóbb ezt a szigetet el is fogja teljesen önteni a víz, és ugye ez még inkább egy hosszú távú veszélyforrás ezeknek a fajoknak. Egy indonéz szervezet már 20 éve dolgozik a kakadufélék védelmén, e munkához most a Wildlife Messengers csapata is csatlakozott. Ez azt jelenti, hogy kutat és filmet is készít a térségben. Igyekeznek felmérni a kakadufélék populációjának genetikai sokszínűségét. Ez abban is segít, hogy feltárják az illegális állatkereskedelem helyszíneit, útvonalait. A készülő természetfilmmel a nagy közönség és a döntéshozók figyelmét is fel szeretnék hívni a problémára. 2 filmet tervezünk csinálni, ebből az első már a vágóasztalon van. Cintia vágja ezt a filmet, ami az indonéziai papagáj projektről szól, és annak az elmúlt
elmúlt 20 éves munkájáról. A második filmünk pedig inkább azt próbálja taglalni, hogy az illegális kereskedelem milyen szinteket ölt ebben a régióban, tehát Indonéziában, Indomaláj régióban, és ez hogy zajlik, és ebben már kicsit benne lesz a mi saját kutatásunk is. Ezekre a filmekre még várni kell, de a Papagáj Expedíció Amazóniában című díjazott alkotásukat a fővárosi állat- és növénykert szervezésében több alkalommal is vetítik majd.